Nagy kedvencem a Darkest Dungeon nevű játék. Így 2020-ban nagyon megörültem, amikor kiderült, hogy csinálnak belőle egy társas játékot. Akkoriban kezdtem el jobban foglalkozni a társasokkal, és volt már pár korábbi Kickstarteres tapasztalatom, így egyértelműen tűnt, hogy beszállok. Megnéztem a céget, amelyik csinálja a Mythic Games, volt mögöttük már jó pár ilyen millió összeget összekalapozott projekt, nagyon jól sikerült mindegyik, nagyon minőséginek tűnt a cucc. Mondtam, ugorjunk bele, mi baj lehet. Hát nem is tévedhettem volna nagyobbat. Nagyon sikeres kalapozás volt. Az eredeti $300,000 helyett 5,6 milliót sikerült összedobnunk. Beneveztem az alapjátékra $100 október 22-én. Alig volt egy évük rá, de azt ígérték, hogy egy éven belül megkapjuk a cuccot. 2021-ben folyamatos update-ekkel láttak el, és szinte hetente érkezett a helyzetjelentés, nem voltak aggodalomra. Az év vége felé lehetett tudni, hogy nem fogjuk idén látni a játékot, ezt a Covid-ra és a megemelkedett gyártási költségekre fogták. Év végén még meggyőztem magam, hogy beszálljak ez egyik kiegészítőbe $50, meg még a szállítást is kifizettem, az még $23 volt, és így vége is lett 2021-nek. 2022 elején pedig jelentették, hogy júniusra kész lesz szállításra kész lesz a cucc, és de viszont két részre fogják bontani az egészet, lesz az első hullám, benne lesz az alapjáték angolul, meg egy-két ilyen kisebb ilyen kiegészítők, mint az a playmat és ilyenek, a rendes kiegészítők, azok meg a francia és a német fordítás, azok pedig majd a második hullámban érkeznek az év vége felé. Hát nem lett kész júniusra, hanem szeptemberre tolták, a második hullámot pedig még tovább. Júliusra elérkeztünk odáig, hogy mindenki kapott egy képet készen a játékról, hogy készen van, készen áll a szállításra, viszont mindenkinek kell extra pénzt küldenie a szállítás címszóval, hogy mielőbb postázni tudják. Az volt, hogy aki fizet, annak elküldik, aki nem, az pedig vár. Elsősorban a plusz fizetők kapják meg a csomagot, kvázi egy váltságdíjat követeltek a játékért. Hát nagyon rossz érzésekkel, de elküldtem nekik a pénzt, mert arra gondoltam, hogy soha nem fogom látni a játékot. Nem volt olyan nagy összeg, azt hiszem $18 volt még pluszban, vagy 20. Hát azért így is már 200 valamennyire rárakódott, és ezzel azon szerencsés kevesek közé kerültem, akik 2 év után, november 22-én megkapták a játékot. Teljesen odáig voltam tőle. Valóban gyönyörű lett, tökéletesen hozta a videójáték feelinget. Nagyon szépek és részletesek a minik, nagyon összetett, rengeteg a jelölőkártya, token, egyszerűen jó ránézni. Az egyik legigényesebben összerakott társas, amit valaha láttam. Ígéretük szerint 2023 elején indult volna a Wave 2 gyártása, és évvégére megkaphatjuk. Aztán jött 2023 ősze, újabb váltságdíj, de korábban ugye ígérték, hogy nem lesz, ennek ellenére megint kértek, és akkor majd megkapjuk a második hullámot. Körülbelül $15 volt szó, hozzáteszem, hogy akik elsőre sem fizettek, ők még mindig semmit nem kaptak, közel 3 év elteltével hiába vették meg több mint $300 akár a legnagyobb csomagot. Sok jóra nem számítottam tőlük, de gondoltam, hogy nehogy kimaradjak a kiegészítőből, ismét fizettem, mint a katonatiszt. Ígéretek, csúszások, újabb ígéretek, újabb csúszások, majd nagy csend következett. Nem tudtunk semmit. Néha felnéztem Redditre, meg Discordra, hogy hát valaki tud valamit. Discordon volt egy Mythic alkalmazott, a Márkó, aki nagyon ritkán updatelt, és akkor így derült ki mindenki számára, hogy a cég az becsődölt. Elfogyt a lóvé, kész, eltűnt, nem lesz senki sehol semmi. Annyi sem volt az egész Mythic Games társulatban, hogy tájékoztassák a majdnem 30 000 embert, akik $5,5 millió összedobtak nekik, hogy ne is várjanak semmire. Mint később kiderült, teljesen piramis játékszerűen üzemeltették az egész céget. A Darkest Dungeonből befolyt pénzeket a korábban elakadt projektjeikbe, mint a Six Siege, meg a Hell, meg a nem is tudom melyik, még ezekbe forgatták bele, és ott ugyanezeket eljátszották. Végül 2025 végén hivatalosan is csődöt jelentettek. Volt az a pár szerencsés ember, mint én, aki megkapta az alapjátékot,
de akik a német, a francia fordítást kértek, akik $330 megvették az alapot, és valószínűleg még kifizették a utólagos shipping költséget is, semmit nem kaptak. Néha még felnéztem Discordra, és sikerült pont egy olyan időszakban, amikor arról beszéltek, hogy volt mitikes arc, és elkezdett e-maileket kiküldeni. Ebben azt írta, hogy szárnyabánya történteket, és tudja, hogy nem kárpótolja az eredeti Kickstarterbe beszállókat, de digitálisan megosztja az összes fájlt, modelleket, a grafikákat, a szabálykönyveket és mindent. Így kaptam meg a napokban az egészet. Egyfelől nagyon szomorú vagyok, hogy soha nem kapom meg a kiegészítőt olyan minőségben, mint az alapjátékot. Viszont körülményekhez képest meg nagyon örülök, hogy volt egy vagy több ilyen lelkiismeretes alkalmazott, és köszönöm neki, hogy eljutották hozzánk a cuccokat. Sajnálom, hogy a Kickstarter semennyire nem véd ilyen esetben, és csak hátra teszi a kezét, hogy bum, ez van, a $6 millió ment a levesbe. És a tanulság? Hát azzal nem szolgálhatok. Viszont ez miatt biztos nem érdemes a Kickstartert bojkottálni, azóta újra bemertem szállni egy projektbe, és az egyik legjobb társast, a mi célját köszönhettem neki, amit ráadásul le is fordított a Reflex Shop magyarra. Szóval ne féljetek a Kickstartertől, még ha az ilyesmi ritkán is, de megtörténhet. Játszatok sokat, sziasztok!